lassan, ezek 2004-ből. Einfach auf 100 zweite Turbo mit aufs Wind. Legyetek TT kuplésok. Leváljon egy kis csávó. Budán. Tuli. Figyelj után, nagyon meggyőzsük ezt, ahol lassan jövődnek le. Egyesnek meg tenni a matek, első veresen, de jó. Egy csomagban, langsam, Bruder, langsam, langsam. No, good business. Fast. Sure, too much. Tuli. Jó, oké. Várj, még egy